Tegnap a repülőtérről egy 2 literes dízel Sportline-nal jöttem ide el Mezsevbe, és amikor este csináltam a live-ot, biztos láttátok már, akkor egy kékszínű RS Kodiak volt nálam, amit csak arra a pár percre kértem kölcsön, bele sem ültem, és ugye nekem annyira benne volt a fejembe, hogy az előző Kodiak RS-t, amit olyan 3 éve, 2 éve láttam, akkor mutattam meg nektek, akkor akkora nagy vízhangot kapott, hogy az dízel, hogy bele volt a fejembe, hogy a Kodiak RS az dízel, hisz akkoriban azzal indokolták, hogy dízel, hogy CO2. Nem hagyott nyugodni a dolog, és este a vacsoránál addig zavart ez a történet, amíg valahogy végre nem jártam, hogy képzétek el, hogy nem dízel az RS. Viszont ez így szakmailag egy kicsit fölcseszte az agyamat, hogy hogy lehet az, hogy 2 vagy 3 évvel ezelőtt az volt az indok, most is egy RS-ben ülök egyébként, az volt az indok, de most már vezetem is végre, hogy azért lett dízel, mert a CO2 kibocsátáshoz szükség van arra, hogy dízel legyen. Megmutatom kívülről is. Na és akkor magam mellé ültettem a tisztelt mérnök urat, és azt mondtam neki, ide figyelj barátom, megittunk már egy pár bort, ő sörözött, azt mondtam neki, mondd már el nekem, légy szíves, hogyha 2-3 évvel ezelőtt az volt a mondás, hogy a Kodiak RS itt van, azért dízel, mert a CO2 kibocsátásnak az felel meg, akkor most ugyan miért lett benzines? 245 lóerős egyébként. És engem nem zavar ez a tény, csak a logikát nem értem benne. És az ember egy kicsit így himelt, hámolt, majd azt mondta. Azért lett benzines, mert a CO2 kibocsátás kapcsán ez jobb. És mondtam, ez nem igaz. Mert a benzines modell többet fogyaszt, és a CO2 kibocsátás összefüggéssel van a fogyasztással. Tehát ez nem igaz. Hát azt mondja, tényleg nem pont így van. Akkor mondom, hogy mi a másik érv, a valódibb érv. Ez pedig az, hogy a következő generációs károsanyag kibocsátási standardeknek a biturbo dízel nem felel meg. Piff anyukám! Szóval, biturbo dízel károsanyag kibocsátási probléma van, viszont akartak csinálni egy RS modellt, és ezért a sima dízellel gyenge lett volna. Ezért került vissza a 2 liter TSI, ami azért is érdekes még, mondok még egy érdekességet, mert hogy a Superbben a nem RS változat az 280 lóerős. Tehát feljött a következő kérdés, hogy figyelj már, ha a Kodiak RS-ben, ami ugye az RS az a sportos változat, a kifejezetten sportos változat, ha a Kodiak RS-ben csak 245 lóerős ez a motor, akkor a Superben meg miért 280, és a Superben miért nem RS, és különben is, akkor ez miért RS, szóval hogy van ez a dolog? És azt mondta, hogy hát igen, érti, a Superb a zászlós hajója ennek a márkának, és a Superbnek kell erősebbnek lennie, és még a Superb sem lehet olyan erős, amilyen erős mondjuk például a Cupra, vagy az Audinak a sportos modellje, vagy éppen az R-Golfok, vagy az R Volkswagennek. Szóval a rétegződés kell ebben észrevenni, és a tényt elfogadni, hogy bizony a márka politika az mindent átír. Ha kell dízel az RS, ha kell benzines az RS. Ha kell 245 lóerős csak az RS, és más modellben van sokkal erősebb, de az a más modell az csúcsmodell, ez pedig csak a csúcsmodell alá van pozícionálva. Valami ilyesmi, csak ezt meg akartam veletek osztani, mert azt gondolom, hogy kicsit jó néha belátni így a kulisszák mögé. Egyébként pedig ez egy nagyon dögös autó, ugye? Szevasztok! Aloha!